Bolyai Péter Pál, Gyümfakadás. Tavaszodik. Kint ügyekben rejtőző falevelek készülnek nyújthatni életükben. Olyan élni akarással, mintha örökké tartanak. A cseresznyefákon is megjelentek az első bimbók, szerteszét madarak ötkönnek. Langyos szél ölel át minden, szikrázóan sütve ragyog a nap. Szikszai úr éppen fatális tévedés elkövetésére készül, és hozzá is lát. Drágám, te elhívnád-e mesét? Már elég régen odaadtuk neki a függöny tartozásra. Kérdezd meg tőle, át tudná eljönni 5 percre, és régen mikor? Szeretném megbeszélni vele a részleteket. Nem kell semmi mást kérdezned, csak hogy mikor tud 5 percre átjönni. Én veszem a cipőmet, ilyen időben végtek itt bent taszalogni. Sétálunk egyet. Pillanat. Az asszony nyúl a telefonért, kárcsáz és elkezd beszélni. Szia, Levese! Hogy vagy, drágám? Köszönöm, édes, és te, Mancikám? Egész jól, csak ne is mondd, káposztát főztől, ugye? Igen, káposzta bizony, töltött káposztát főztem ma. Paradicsomét tettél rá? Anélkül el sem tudnám képzelni, drágám, olyan, mint a tejfölt nem tennék rá evés közben. Mennyi borsot tettél a töltelékbe? 43 csipetet az egészbe. Lépj ki az erkélyre. Azt hiszem, megszáradtak a ruháit. Szikszai úr gondolkodóba esett, vajon honnan látja ez a két nő egymást? Emese több házzal odébb lakott, sem Mancikája nem láthatta az erkélyét, sem Emese az ő konyháját. És a beszélgetés folytatódott. Édesem, olyan jól áll rajtad ez a piros blúz. Végre megvehetted, bár a ciklámen sokkal szebb lett volna. Igen, de csak ezt kaptam sajnos. A bordó színű táskádhoz rendkívül jól állna a ciklámen. Úgy hallom, lejárt a mosógépbe. Kapcsolt ki. Igen, tényleg. 2 gép ruhát is mostam egymás után, így most időmilliómos vagyok. Ma szabadnapos voltam. Szép nagy fejkáposztákat kaptál a piacon, olyan igazi kövér levelőeket. Igen, öröm volt tölteni. A kis hosszú szemű, kellemes ízű, nem az a fél, bors, nagy sámú kis pöszmök. Jaj, drágám, de jól sikerült a linzered is. Beleadtam mindent. Elmondanád, hogy csináltad, mert én 23 percig szoktam sütni gyenge lángban, és amikor jön az illata, tudom, hogy ki is kapcsolhatom a sütőt. Igen, drágám, tudom. Én egy kicsit másképp csinálom, 32 percig sütöm, kicsit erősebb tűzön, és ettől oldósabb lesz. Jaj, de jó, hogy megmondtad, de legközelebb kipróbálom. Igen, én is kipróbálom a te 23 perces süteménykölteményedet. Itt járt a villanyszerelő. Jaj, nagyon jó képű, és olyan aranyos a felesége. 2 cici gyerekük van, egy kisfiú és egy kislány. Szikszai úr sokat próbált, türelmesen belhez méltóan, sorsába belenyugodva visszaakasztotta kabátját a fogasra, és újra levette cipőjét. Órájára tekintett. Odakint már majdnem teljesen sötét volt. Sétálni ilyenkor is lehet, a levegő remeg, de most valahogy nincs kedve hozzá. Az is lehet, hogy később egyedül jár egyet. Közben felesége falakon átlátó, számára érthetetlen tulajdonságával, nemes egyszerűséggel odaszólt Emesének. Drágám, a kis cicáknak tegyél be vizet. Nagyon meg vannak szomjazva. Azt hiszem, a radiátort is bekapcsolhatnánk. Fáznak szegénykék. Egy pillanat és Emese tette, amit Mancika mondott, majd folytatva. Ugye, holnap mész a kerekes sámlihegyező bütyökért és a fél répaszeletelő krémért a plázába. Igen, és veszek egy bokaboldogító selyemkenőcsöt. Vegyek neked is? Bokaboldogító selyemkrémet? Ha javasolhatnám, inkább vény nélküli lút talpegyenesítő koronamágnest vegyél mindkettőnknek, sokkal hatékonyabb. Jaj, aranybogaram, köszönöm a tanácsot. Szikszai úr bevett 2 kalmapirint, és bedobott egy pohár kis üstit. Te, Mancikám, nézz hátra, mert a férjed éppen dumiszik. Aladár, teszed le a pálinkát? Az csak vendégeknek jár. Mit toporogszol? Valami sétáról beszéltél? Egy pillanat, aranyom, én most elköszönök tőled. Pá, édes, drágám. Manci, miért nem kérdezted meg tőle, hogy mikor jön át egy pár percre a függönyhajtozás ügyét végre tisztázni? Mondd, Aladár, te teljesen süket vagy? Nem, drágám. Nyert egy hatalmas
hatalmas a daladány, szemes arcából erősen szemezve a pálinkás üveggel. De nem kérdezted meg, amire kérted. Szikszai négy csendes, beszélgetőből átment hirtelen nőiségében megsértett, zokogón bűködő Mártiba. Én kiteszem érted a lelket, egy telefont is képtelen vagy elintézni. Megbeszéltem a fület hallatára emesével, hogy holnap délután 2-re jöjjön át, ha törik, ha szakad, mert nem tudjuk a függönyhajtozást halogatni. Erre te letámadsz hátulról, olyan undok, sunyi módon, amire csak egy férfi képes. Szikszai úr feldobott egy érmét. Ha fej, ő őrült meg, ha írásokkal a felesége. Túlságosan erősen lódította meg, és az a nyavajás fémpénz 2 könyv közé szorulva az élére esett. Ilyen nincs. Akkor most mind a ketten megbolondultunk? Vagy egyikünk sem?